Ákos. Nem volt lesen, reméli, abszolút gólhelyzet, csak nagyon hosszan veszi át. És így ez már veszélyes! Óriási védés. Hermány, újabb bravúr a most debütáló kapustól. Azt akartam mondani, hogy ez így már nem jó, de olyan lassan tolja oda. És közben kicsit nehezen szabadít fel a Ferencváros. Itt van az óriási lehetőség. És Pavicevic lövését Hermány. A jobb szélen, középen ketten is mentek, Bölcsföldi átlépi a labdát, Hullámnak vissza kellett lépni, még mindig ott pattog, de aztán végül Hermány Bence felszedte. Azt hiszem, hogy talán, hogyha Bölcsföldi egyből tüzelés nem... Többen is vannak a másik oldalon, kapásra lepattan, és Divics fejeli el Hermány nagy bravúrral, másodszor pedig Kincses lövését blokkolja el. Remek képességű kapus. Itt némi helyezkedési hiba Schwabról vált le, Kincses és mind a két. Frölich vezetgeti a labdát, és aztán lövi a hosszúra. Ez pont befért volna a kapufa mellé. Itt oda csúsznak, Pap volt az, hogyha szabálytalankodott egyébként Pap, amit nehéz megmondani, talán majd innen látjuk. Akkor is lehetett előszabályt adni, elsőre azt akartam mondani, hogy a 16-oson belül történt a dolog, ettől függetlenül. Próbálta egyedül kihozni, Vesztér emelt, a vasat szerezte meg, és aztán Hermányé már simán. Nem az csak, hogy nem zavar, hogy itt... Ja, nem. Most a csapatnevet már az öltözőben. Kettős csere lesz majd nem sokára majd a Pécsnél. Épp csak bepöttyintették a labdát, de szabályos Pintér középben Frölich fejesét Hermány fogja. De nagy volt. Ez ügyes, Rebrik lőhet gólt, lőhetett volna, hogyha Hermány nem tanította Rebriket. Zicser volt pedig, itt már túl közel került a kapushoz. Így kell. Miben mesterkednek, kinek visz majd el embert, az mindjárt kiderül, mert jöhet Remili szöglete. Szabad ember, Hermány! Divics fejesét védi ezúttal. Lassan a mezőny embere lesz a Fradiban debütáló kapusról. Na még egyszer. Divics meg tudja fejelni, és óriási bravúr Hermánytól. Figyelt rá, hogy a másik térfélről induljon. Majd mutatja, hogy majd megelőzi a védőt, jön is, majdnem öngól! Hermány zseniális mozdulata menti meg a Fradit. Pattanhatott mellé, szerintem csak centikkel. Ott mutatja először Nagy Olivér, hogy tessék belülni a labdát, de a védő melkasáról pattan tovább, és Hermány kiüti. Aztán utána jöhetett végre az első STK helyzet, és az első 100%-os Zicser, ez Bölcsföldi. Bal oldalon, erre tesz kísérletet Fejes, a védelem mögé kerül, be is adja középre Hermány, második szándékból először csak. Kontratámadásokra alapoztak, ugyanakkor 2-3 alkalommal nagy Zicserbe kerültek, ám ezeknél a lehetőségeknél Hermány Bence bravúrral hárítani tudott. Tovább kell lépni, és következő meccsen nyerni kell. Hát azt mondom, hogy sajnos eljutottak a kapunkig. Örülök, hogy meg tudtam ezeket fogni, ha bár kaptam 2, de hát legközelebb arra törekszem, hogy egyet se. Még nem állunk rosszul, még a